Bai Csaba, az MVM ZRT elnök vezérigazgatója emlékeztetett tájékoztatójában arra, hogy 2009-ben az országgyűlés 95%-os többséggel támogatta a paksi atomerőmű telephelyén egy vagy két új blokk építésének előkészületeit. A Teller majd a lévai projekteket követően hozták létre 9 milliárdos arab tőkével az MVM Paks 2 atomerőmű fejlesztő ZRT-t. A társaság vezérigazgatója Nagy Sándor elmondta, hogy jelenleg az engedélyek beszerzéséhez szükséges munkát végzik, illetve dolgoznak a tender előkészítésén. Ezzel kapcsolatban viszonylag jól állunk, mert úgy a műszaki követelményrendszer, illetőleg a tenderhez kapcsolódó szerződés tervezetek, beleírta egy EPC tendert, beleírta egy üzemeltetés karbantartást támogató, hosszú távú üzemanyagellátással kapcsolatos szerződés tervezetek, ezek összeállításra kerültek, vagy kerülnek. Ennek a véglegesítése van folyamatban, illetve a szükséges tanácsadói véleményezés. Természetesen a tender értékelésének a módszere és kidolgozásra kerül, gyakorlatilag az is rövid időn belül befejeződik. És ezt követően akkor nyilván az MVM tulajdonosa részére kell egy előterjesztést készíteni, egy döntéskérő előterjesztés, aminek az időpontját most jelenleg nehéz megbecsülni. Az új blokkokkal kapcsolatban elhangzott, hogy a legszigorúbb biztonsági elvárásoknak meg kell felelniük, a szóba jöhetők ehhez illeszkednek. A finanszírozással kapcsolatban elhangzott, hogy a hazai és nemzetközi pénzügyi hitelkonstrukciótól a kötvény, illetve részvény kibocsátáson át a kivitelezői előfinanszírozásig több lehetőség van. Hamvas István, az MVM Paksi Atomerőmű ZRT vezérigazgatója kiemelte, hogy a Paksi Atomerőmű az alapvető elvárásoknak, melyek a versenyképesség, környezeti hatás és fenntarthatóság, valamint a társadalmi elvárás megfelel. Paksi Atomerőmű ezen három szempontnak teljes mértékben megfelel. Biztonságos, mind nukleáris szempontból, mind az energiaellátás szempontjából. Társadalom számára fontos stabilitást a diverzitáson keresztül biztosítja. Másrészt gazdaságos, hiszen az elmúlt 30 évben mindvégig legolcsóbban szolgáltatta a villamos energiát, és harmadrészt a környezet szempontjából is kedvező, segíti a hazai villamos, a környezetvédelmi kihívások teljesítését. Ez az a három szempont, ami alapján úgy gondolom Paksi Atomerőmű előnyei megvannak. Ezek bizonyítottan jók, ezeket számokban, tehát tényszeren ellenőrizheti bárki elérhető módon, ezek hozzáférhetők, és ezek jelentik azt az alapot, ami egyrészt a Paksi Atomerőmű üzemidejének meghosszabbítását adják, másrészt nyilván logikusan gondolkodunk, ha ez a technológia, akkor üzemidő hosszabbítástól függetlenül új atomblokk építésére is alapot adnak. A Nemzeti Energiastratégiát megalapozó számítások szerint 2030-ig 30%-kal nő Magyarország energiaigénye, és az addig előregedő termelésből kivont hagyományos erőművek kapacitását is pótolni kell az ellátásbiztonság érdekében. Ezért fontos, hogy hazánk a megújuló energiaforrások kiaknázása mellett hosszú távon fenntartsa a nukleáris energiatermelés részarányát, hiszen a nukleáris energiatermelés gazdaságos, környezetkímélő és hosszú távú ellátásbiztonságot szavatol.